hogy az iskola nem egy épület, a pedagógus nem egy dolgozó, a gyermek nem egy pozíció egy rangsorban. Hiszem, hogy csak önmagával harmóniában lévő pedagógus tud nyitott szívvel, lelkesedéssel boldog gyermekeket nevelni. A mai napig azok a pedagógiai irányzatok a szimpatikusabb számomra, amelyek gyermekközpontúak, a teljes személyiséget fejlesztik. Fontosnak tartom a tizenévesek környezettudatos szemlélet formálását. Magyar tanárként leginkább az olvasóvá nevelés, a különböző irodalmi szövegek kreatív, élmény alapú, játékos feldolgozása érdekel, hogy a tudás használható és a tanulás jó játék legyen. Több mint 20 éve foglalkozom a nevelés-oktatás különböző területeivel. Írtam tételeket, szerveztem tanulmányi versenyeket, fordítottam tankönyvet, érettségi tételt. Kidolgoztam egy saját módszert a nem látók integrált oktatására. Szakszövegek, tankönyvek fordítójaként elsődleges szempontnak tartom a minőségi fordítást, a helyes, magyaros megfogalmazást. Úgy gondolom, hogy a lelki egészségnek egyik fontos tényezője az identitás tudat elpalántálása és kialakítása már kisgyerekkorban. Inkább éljük át, tapasztaljuk meg saját bőrünkön az, amit a gyermekektől elvárunk. Hiszen a folyamatos változások, a megújuló elvárások, a társadalmi igény megköveteli, hogy állandóan aktualizáljuk ismereteinket, továbbfejlesszük kompetenciáinkat. Segítséget tudnék nyújtani pedagógus társaimnak a hátrányos helyzetű gyerekek oktatásában, a szülőkkel való jó kapcsolattartásban. Szívesen elkalauzolok bárkit az idegen nyelvtanítás mesébe való integrálásának izgalmas útjain. Innovatív módszerekkel, eljárásokkal segítünk pedagógus társainknak, hogy ők is higgyenek az örömteli tanulásban, és ezáltal boldog pedagógussá váljanak. Könnyebbé válna szakmai önismereti kérdéseinkre a válaszokat, megoldásokat együttműködve, közösen keresni. Az iskola inkább közösség. A pedagógus egy kézenfogva vezető, megbecsült példakép, a gyermek meg a jövőnk záloga. Együtt tegyük őt a középpontba.